Sziasztok, Számít vagyok, és ez itt egy újabb videó, az elronthatatlan bűvésztrükköl, és az előzőben volt egy pár hiba, és nem lehetett jól látni, és remélem ebből a kamerállásunk már jó lesz. Ez a bűvésztrükk egy olyan trükk, amit nem lehet elrontani, nem kell semmi extrát megtanulni hozzá, és mindig működni fog, csak annyi a fontos, hogy pontosan 52 lap kell, hogy legyen a paklinkba, egy 52 lapos francia kártya, a megfelelő lapok, és ne legyen benne Joker. Tehát mindegyik színből a 13 lap legyen meg, és ne legyen benne Joker, meg semmi, és akkor működni fog ez a trükk. Mindenféle tanulás nélkül, és ezt ajánlom mindenkinek, aki művésztrükköket szeretne csinálni, de nem megy neki, az kezdésként azt így ajánlom. Bárki megkeverheti a lapokat az elején, most mondjuk megkeverem, még ezt odaadhatjuk a nézőnek is, hogy megkeverje, több néző is lehet, akkor mindenkinek keverhet egy adagot belőle, vagy akármi. És akkor azt mondjuk, hogy most felcsapunk egy lapot, mondjuk egy kettes, és ezt letesszük ide. És akkor addig számolunk rá, amíg összesen királyig nem jutunk. Tehát 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jumbo, dáma, király. És azt ugye látjátok, hogy itt nem azok a lapok vannak, olyan sorrendben, csak az alsó egy kettes. És így pont annyi lap van rajta. Tehát tök mindegy, milyen lapokat rakunk rá. Meg az is, mint egy treff kettes volt. A lényeg csak annyi, hogy így megcsináljuk. Szóval a következő, felcsapunk megint egy lapot. Ez egy pik 3-as, de mondom meg, így nem fontos a pik. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jumbo, dáma, király. Megint csak ugye nem fontos, hogy milyen lapokat raktam rá, ugye látszik megint, hogy össze-vissza vannak a lapok. Csak annyi fontos, hogy pont annyi van rajta, hogy kiegészítse összesen 13-ra, de most a királyra. Akkor következő. Dáma, arra ugye csak egy király kell. 8, akkor 9, 10, 11, 12, 13, ugye vagyis hát akkor 8, 9, 10, jumbo, dáma, király. Úgy is lehetne mondani, vagy 13, míg számolunk. Jó, most kicsit kitolom őket, hogy legyen hely. Ász, akkor ugye összesen 13 nap lesz. Ász, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jumbo, dáma, király. És kész. Felcsapunk egyet. 4-es, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jumbo, láthatjátok, nincsen elég lap ahhoz, lehet, hogy ilyen sok maradt ki, most ilyen sok lap kimaradt, amihez már nem volt elég lap, de lehet, hogy csak néhány darab maradt ki, vagy az is lehet, hogy egy sem maradt ki. Az is lehet, hogy csak pont egy, tehát igazából most sok maradt ki viszonylag. Akkor ezeket most félretesszük ide. Ezek most nem kellenek. Itt vannak, láthatjátok. A többit most elfordulunk, és megkerüljük a nézőt, hogy a többik az ugye itt vannak a paklik. Itt van, amit félretettem. És itt van az összes többi pakli. Megkerüljük a nézőt, hogy ezek közül 3 darabot fordítson föl. Így fogjuk mutatni neki, hogy így fordítsa föl őket, hogy ami alul volt, az legyen fölül. Ennyi. Szóval ezt a 3 most elfordulunk, és valamelyik 3-at fölfordítja. Most én fölfordítok 3-at, úgyse emlékszem rá, hogy melyikben milyen lapok voltak. Még egy, és mondjuk még legyen ez. És megkerüljük, hogy a maradékot pedig rendezze össze egy kupacba. Ugye lehet, hogy ez több kupac lesz, most csak 2 extra kupac van még, de hát ez előfordul az ilyesmi, hogy ilyen kevés extra kupac lesz, de előfordulhat, hogy jóval több extra kupac van. És megkerüljük, hogy ezt pedig, és akkor ezt adja ide nekünk, ezt ide is adta, az extra kupacokat azok pedig itt vannak. Én fogom magamat, és az extra kupacot, ami maradt, azt összerendezem, ugye itt volt az extra kupac, és összerendezem a maradék kártyákkal, amik maradtak ott, és ezt akár meg is keverheti a néző, vagy akárki, nem is fontos már, hogy milyen lapok vannak benne egyáltalán. Szóval, most azt mondjuk a nézőnek, hogy ugye itt van az extra kupacunk, azt elvesszük, ezek közül 2 fordítson föl. Felfordítja mondjuk ezt, ami egy ász, ugye, és felfordítja mondjuk ezt, ami egy 8-as. Na, most ezeket kicsit arrébb tolom, megint csak, hogy legyen helyünk. Akkor ugye azt láttam, hogy ez itt van, és azt akarom tudni, hogy mi volt ez a lap. Ez itt. És én nem tudom, mi volt az, de azt fogom csinálni, hogy mindjárt kitalálom.
Mégpedig úgy, hogy itt van a maradéklapok, és abból leszámolok először csak 10-et. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Utána ugye az ászért leszámolok még egyet, és utána a 8-asért pedig még 8-at. Ugye az ász az első. Ugye. Királyért például 13-at kéne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-at leszámolok, és megnézem, hogy itt még maradt nálam 3 lap, úgyhogy ennek egy 3-asnak kell lennie. És lássuk rá, tényleg egy 3-as volt, az ugye innen húztam be. Innen. És ezt próbáljátok ki, ha nem sikerül, akkor nem tudom, mit mondottatok el, de muszáj sikerülnie igazából. Ez egy olyan trükk, amiben mondjuk már mondtam, nem kell semmit megtanulni, és mindig működni fog, ugyanis matematikai alapjai vannak csak. Hát sok sikert ehhez, akár mondhatjátok valakinek, hogy átruházzátok a tulajdonságaitokat, és ő is meg tudja majd csinálni, meg ilyenek. Úgyhogy szórakozzatok ezzel a trükkel, utána majd tanulhattok még más trükköket is. Remélem ebből a videóban már érthető volt, de a másikat is érdemes megnézni, hát ha abból jobban érthető számotokra. Sziasztok!